Üdvözlöm! Sas Ottó vagyok, az Aranyalbatros irodagépszerviz ügyvezetője. Most egy titkot fogok önnek megosztani, mégpedig azt, hogy mitől jó egy másológép vagy egy nyomtató. Vegyük például a legendás lézert. Miért is olyan közkedvelt ez a készülék? Hát először is elég kicsi és gyors ahhoz, hogy együtt lehessen vele élni. Másodszor nem száll be a tintapatom, mert hogy nincsen neki. Harmadszor pedig, ami a legeslegnagyobb előnye, hogy jól megválasztott kellékanyaggal rendkívül alacsony módon lehet üzemeltetni. Egész addig, amíg el nem romlik. Nos, ezt a kérdést vizsgáljuk meg alaposabban. Mint tudjuk, a levegő tartalmaz port. A papírgyárak által előállított másolópapírok szintén tartalmaznak egy por réteget, ami a gép belsejében folyamatosan összegyűlik. A lézerkészülékek pedig lézertonerrel, porral működnek, aminek a összeállásából, tehát a hármas összeállásból egy olyan réteg képződik, ami először is tönkreteszi a gumigörgőt, beakad a kis ráncokba ez a por vegyület, és képtelen már felvenni a papírt, amit a gép belsejébe kell továbbítani. Ez a por 3-as pedig a gép belsejében összeáll, amit vagy nehezen, vagy könnyebben, de ki lehet mutatni. Például itt látszik is. Egy egyszerű karbantartással ezek a lerakódott szennyeződések eltávolíthatók, szélsőséges esetben a gumigörgő cseréje válik szükségessé. Egyszerűbb megoldás, hogyha a készüléket portalanítjuk, mint hogyha egy nagyobb értékű alkatrészt cserélünk benne. Például egy fixálóhenger. A fixálóhenger cseréje összemérhető egy új készüléknek az árával. Egy hasonló kategória készüléket 30-35 ezer forintért meg lehet kapni. A javítás költsége pedig 20-25 ezer forint is lehet. Ilyenkor jön a kérdés, hogy mit tegyünk? Javítassunk, vagy vásároljunk egy új készüléket? Tény az, hogy a régebbi készülékekhez van bevált, jó minőségű utántöltés, amivel alacsony lehet az üzemeltetési költség. Az is tény, hogy egy használt gépen készített másolat és egy új gépen készített másolat között nincsen semmi különbség. És tény az is, hogy senki nem mulasztaná el elvinni kötelező szervizre a személygépkocsiját a gumicserékről nem is beszélve. Ezt körülbelül 117 éve tanítják nekünk. Hát ugyanez a helyzet a másológépekkel és a nyomtatókkal is. Csak a szabályokat éppen most tanuljuk.